első az a 104. Zsoltárban van a 30., 31. és a 33. vers, ami így szól. Kibocsátod a te szellemed, megújulnak és újjáteszed a földnek színét. Az Úrnak dicsősége örökkévaló, az Úr örvendezni fog az ő teremtményeiben. És akkor éleklek az Úrnak, míg csak élek, dicséretet éleklek az én Istenemnek, amíg vagyok. Ugye ez ránk szól, különösen, hogy tudjuk dicsérni az Urat mindig. Aztán a 105. Zsoltárból még a 2., 3. és a 4. vers, amely így szól. Énekeljetek néki zsoltárokat, zengjetek néki, beszéljetek el minden ő csodatételét. Dicsekedjetek az ő szent nevével, örvendezen azoknak a szívük, akik keresik az Urat. Kívánjátok az Urat és az ő erejét, keressétek az ő orcáját szüntelen. Amen. Szólnak a Zsoltárban is. A mai napon azért értünk össze, hogy együtt dicsérjük őt. Halleluja! Hálát adva a minden napunkért, amit ezzel is megértünk. Az Úr Jézus Krisztusban, a Szent Szellem csodálatos társaságában van. Halleluja! És köszönjük neked, mennyei Atyám, hogy adtad nekünk a csodálatos Úr Jézus Krisztus. Halleluja! Csodálatos Szent Szellemet, amely kibocsátottad rá. Halleluja! Köszönjük neked, Uram! Minden napban te velünk vagy, hanem velünk bárhol, mi nem tudunk elbújni előre, Uram, de mindig, Uram, velünk vagy, velünk bárhol, Uram, és nem csak mi, hanem ez ugyanúgy vonatkozik a mi gyermekeink, a mi hosszában, az Úrra, Uram, mert közvetlenül mellettünk vagy, máshol, távol tőlünk, halleluja, de te kezed, Uram, az mindenhova el, te kezed, Uram, az mindenhova ott van, halleluja, és te felemelsz, Uram, mindenki, halleluja, te felemelsz, te rendmény,
Lakasson szent házad,
Yeah.
Halleluja. Nincs is igaz, Úr. Amen. Halleluja. Köszönjük, Jézus, olyan csodálatos vagy. Köszönjük, Uram, te feltámadott jelenlétedet, Jézus. Köszönjük, Uram, hogy te élő Isten vagy, és itt vagy közöttünk, Uram. Köszönjük neked, Jézus. Köszönjük, Uram, hogy te itt vagy velünk, Uram. Hálát adunk azért. Köszönjük, Uram, te vagy a legeslegjobb ajándék, Uram. Mindjárt, Uram. Hála neked, Jézus. Hálát adunk neked, Uram. Dicsőség neked, Jézus. Dicsőség neked. Köszönjük, Uram. Köszönjük, hogy itt vagy velünk, Uram. Csodálatos vagy, gyönyörű vagy, Jézus. Uram, te vagy a sáron legszebb rózsája. Uram, amikor a Pál is látott téged, Uram, és ott a mennyed, Uram, nem is volt szava, Uram, hogy elmondja, leírja, Uram, kimondhatatlan dolgot láttuk, Uram. Köszönjük, Uram, amit kimondom, már csak kisebbíti mindazt, aki te vagy igazából. Uram, fantasztikus vagy, csodálatos, leírhatatlan. Köszönjük neked, Szent Szellem, hogy Uram, te leleplezeltük Jézus, Uram, aki több, mint a szavak, Uram, több, mint a leírt ige, Uram. Te vagy Istennek a teljessége, Uram. Hálát adom neked, Jézus. Köszönjük, Uram, hogy benned mindent beteljesedett, amit az Atya ígért, Uram. Köszönjük neked, Jézus, hogy te benned meg vagyunk áldva, Uram. Köszönjük, hogy mi te azonosultál velünk, Jézus, Uram. Te meghaltad a halálokkal, és veled együtt feltámadtunk, Uram. Ez a legnagyobb titka az univerzumnak, Uram, hogy veled együtt meghaltunk, és veled együtt feltámadtunk. Köszönjük neked, Szentlélek, hogy te megtanítasz erre bennünket, megérteted velünk, Uram, az Istenségnek, Uram, ezt a csodáját, Uram. Köszönjük, Uram, hogy veled együtt, Uram, veled együtt vagyunk, Uram. Hála neked, Uram, hála, Uram, fantasztikus vagy, Jézus, fantasztikus vagy, Uram. Köszönjük neked, Uram, köszönjük, hogy átjársz bennünket, Uram. Átjárod a tagjainkat, Uram, megtudod testünket, Uram. Mert benned, Uram, meggyógyultunk, Uram, minden vírusunkat, Uram, minden daganatunkat, minden sérvünket, Uram, minden gyengeségünk, Uram, a te testeden volt akkor Jézus halálja. Köszönjük neked, Uram, köszönjük is a véred, Uram, elmosta minden bűnünket, Uram, teljesen a lelkiismeretünkben minden apró sötétséget, Uram, minden tisztátalanságot, Uram, minden sötét gondolatot, minden gyanakvást, Uram, te mindezt, Uram, magadhoz vonzottad, Jézus halálja. Uram, és teljesen megtisztítottál bennünket. Uram, a te véred által lettünk megtisztulva. A te véred által szabadultunk meg minden sötétségtől, Jézus, halleluja. Uram, teljesen a halálodban, Uram, tisztává mostál bennünket, Uram. Köszönjük neked, Uram, hogy tisztát lettünk Isten szemében. Uram, a legmagasabb standard előtt, Uram, ami apukának a szemében, Uram, teljesen ragyogóak, Uram, gyönyörűek lettünk, Uram. Köszönjük neked, Jézus, halleluja. Nem a mi cselekedeteinkből, Uram. Nem azért, Uram, nem tudunk te ezért kérkedni, Uram, hanem ez a te ajándékod, Uram, a te megváltásod, Uram, a te tisztításod, a te szabadításod. Köszönjük neked, Jézus, halleluja. Uram, hogy ezt te tetted velünk, mindnyájunkkal tetted. És Uram, amikor halljuk ezt, Uram, hit támad bennünk, Uram, kezdjük érezni, tapasztalni, Uram, mindaz, amit te megtettél. Köszönjük neked, Jézus, hogy te elvégzett munkád az, amikor erről hallunk, Uram, akkor kérkedezik a szívünk, Uram, akkor kezd megelevenni bennünk az, amit te elvégeztél, Jézus, halleluja. Uram, hálát adunk neked azért, hogy te valami valóságosan adtál nekünk örökségül. Uram, ezt meg lehet érezni és látni, hogy te jó vagy. Uram, ez a te jóságod az, ami elváltoztatja a gondolkozásunkat. Uram, ez a te jóságod, ami miért máshogy nézünk magunkra és egymásra. Uram, nem te szerint látjuk egymást, Uram, nem a gyengeségeink szerint, Uram, nem az erőtelenségeink, Uram, akár nem is a védkeink szerint, Uram, mert te nem tulajdonítottad nekünk egyikünknek sem a védkeinket, mert te mindegyiket magadra vetted. Köszönjük neked, Jézus, ezt. Köszönjük, Uram, hogy milyen új teremtések vagyunk. Lehet, hogy nem látszik, Uram, emberi szemmel, de te a te isteni csodálatos szemeddel látod azt, Uram, hogy új teremtések lettünk benned, Jézus, halleluja. Uram, köszönjük, ez a te feltámadásodnak a csodája, Uram, itt van bennünk mindnyájunkban, Uram, ez a te hatalmas erő, Uram, ami erősebb mindannál, ami körülöttünk van, minden körülménynél gyengeségé, Uram, mert nagyobb az, aki bennünk van, mint aki ebben a világban. Uram, dicsérünk téged ezért. Köszönjük, hogy egészségesek vagyunk benned, Uram, tökéletesek, Uram, szentek, tiszták és átadalom, bölcsek vagyunk, Jézus, a te elméd van bennünk, Uram. Köszönjük neked ezt, Jézus, halleluja. Hálát
látod neked, Uram, hogy uralkodók vagyunk, veled együtt uralkodunk, Jézus, halleluja. Uram, nem azért vagyunk uralkodók, mert alatolóink vannak, Uram, nem azok tettek királya bennünket, hanem Te, Jézus, halleluja. Köszönjük neked, Uram, nem hódolókra van szükségünk, Uram, ha senkik várják azt, Uram, mert azt gondolják, hogy abból lesznek valaki, ha őket imádják, Uram. De köszönjük, hogy Te önmagadtól király vagy, és a királyok királya bennünket királyá tettél, Jézus. És ezért uralkodunk, Uram, és senki nem uralkodunk, Jézus, senki ember fölött, Uram, nem uralkodunk, Uram, ez nem méltó hozzánk, halleluja. Uram, dicsérünk Téged, köszönjük, drága mennyei apukán, hogy mindent nekünk adtál, megajándékoztál bennünket, Uram, minden a miénk, Uram, mindenkor veled vagyunk, ezért hívadozunk és örvendezünk, Uram, dicsérünk Téged, köszönjük, Uram, a Te közösségedet, Uram, hogy itt vagy velünk, jelen vagy, Jézus, hálát adunk neked, és Uram, imádkozunk azokért a barátainkért, testvéreinkért, rokonainkért, családtagjainkért, akik nincsenek ott, Uram, hogy tudjuk, hogy Te nagyon szereted őket, és mindez a rájuk is igaz, Uram, akárhol vannak, Uram, amit Te cselekedtél Krisztusban, ez igaz mindenkire. Ezért tudjuk elmondani, Uram, mert egy olyan üzenet ez, ami hozzátartozik minden emberhez, Uram. Tartozunk azzal, Uram, mindenkire, Uram, hogy megosztjuk ezt előttnek, ez az övék, Uram. Dicsérjük Téged ezért, Jézus. Uram, ez a mi adósságunk, Uram, feléjük, mert ez az övék, Uram. Mindaz, amit Te tettél, ez mindenki az egész világon. Uram, dicsérjük Téged ezért. Köszönjük a magyar barátainkat ebben a városban, Uram, hogy Te adtál békességet, egységet, szeretetet, Jézus. Köszönjük, Uram, hogy ezek uralkodnak, Uram, és nem, Uram, az képhúzás, meg egyéb, Uram, említésebb, méltó dolgok sem, Uram. Nem is emlékezni, méltó említeni azokat, Uram. Köszönjük neked, Jézus. Köszönjük a Te szellemedet, Uram, hogy ez kiárad ebben a városban, Uram, és helyre, amit helyreállítottál, meg fog látszani, Uram, és kiábrázolódik Krisztus mindnyájunkon, Uram. Ez van a Te ígédben, Uram, hogy kiábrázolódik Krisztus, Uram. Az, aki bennünk van, Uram, kiábrázolódik. Nem azért, mert amit teszünk, Uram, hanem amiatt, amit Te tettél, Jézus. Halleluja. Dicsérünk Téged ezért. Amen. Amen. Ugye felét elmondtam.